A Szent István napi rendezvények szombat délutáni szabadtéri programjai, népi játszótér, kézműves foglalkozás az időjárás miatt elmaradtak. Egyedül a mezőgazdasági gépek felvonulását tartották meg. Sótiné Szatmári Dórát, a Dériné Kulturális Központ intézményvezető helyettesét kérdeztük. Szabadtéri rendezvénnyel készültünk, a tegnapi esti programok nagyon jó időben és jó hangulatban teltek, tehát azt gondolom, hogy arra nem lehetett panaszunk. Sajnos azonban ma délben úgy kellett döntenünk, hogy a szabadtéri rendezvényeket egy picit átszervezve, és a Dériné Kulturális Központba behozva a kulturális programok, de meg tudjuk tartani. Nyilván ez nehézséget okozott, és a közönség is, próbáltuk értesíteni a közönséget és a kedves látogatóinkat is Facebook csatornánkon keresztül. Úgy tűnik, hogy sokakat elért a hír. A szerencse az időjárás ellenére azért annyiban mellénk szegődött, hogy a traktoros, illetve mezőgazdasági gép felvonulást meg tudtuk tartani, úgyhogy volt benne szerencse, és sajnos a gyermekprogramokat, ami azt jelenti, hogy a népi játszótér foglalkozásait, illetve az óriás buborék show programokat el kellett tennünk. Itt annyit tudok egy kicsit előjáróban elmondani, hogy szeptember 3-án viszont bízunk benne, hogy az időjárás kegyes lesz hozzánk, és a nagyvénkerti családi napon ezeket a programokat be tudjuk pótolni. Szető Roland és Fritz Éva műsora után következik majd Detti, táncdal énekes műsora, és a Szolnoki Szimfonikusok zárják az estét a Bohém Karnevál műsorukkal. A Kossuth térről a városon át rendőrségi biztosítással tartott gépes felvonulásban a résztvevők megállt a Dériné Kulturális Központ előtti téren. Ugyanis itt városunk polgármestere Szepesi Tibor egy új kenyérrel, egy üveg borral és birkapörkölttel köszöntötte a résztvevőket.